Na hellóztok! Itt is lennénk a következő videómban, ahol Minecraftozni fogok. Méghozzá Survivor-t, tehát egy új sorozat kezdete. Első évad első része, és nem tudom, én 50-re tervezek egy évadot, úgy, mint a kalandorok, de nem tudom. Most kivételesen a harmadik évad nem a kalandorokban, de ez most más. Na, videó. Annyit írok, hogy videó, ebből fogom tudni. Survivor, normál. Jó. Na, maradjon. Jaj, ez play. Na gyerekek, én nem vagyok jó Survivor-ködésbe, tényleg, tehát nézzétek el nekem a kicsikét érthetetlenségeket, mert egyszer nem. Tehát, hogy na hát ez egy nagyon jó, generálja még. Hát, most egy olyan hely, hát ez nagyon rossz. Ez már kezdődik. De jó. Na, tehát ez az én tehetségem, és akkor vágjunk fát. A fa az mindig fontos, azért ennyit tudok, hogy fát kell vágni mindig. De én itt állatokat nem látok, az a gond a közelbe, úgyhogy nem tudom, mi lesz ebből. Tehát a kajá, úgyhogy nem fogok futni. Jó, már van 5 darab fám. Akkor nézzünk még arra el. Jó, itt már vannak állatok. Gyere! Gyere, Pigi! Ne fuss el! Pigi! Ne! Hova fut? Elkaplak. Jó. Az már biztos, hogy van 2 darab húsom. Jó, akkor én gyorsan craftolok egy fakardot. Igen. Egy barkácsasztalt. Ezt lerakjuk. Így. Igen. Stick és kard. Ja, meg kell egy balta is. Tehát egy balta. Jó, egyelőre most ez a 2 nagyon fontos. Aztán megyünk még állatokat ölni, mert ebből így nem leszünk semmire jó. Igen. Jó. Most akkor szedjünk fát. Engem nem érdekel most, hogy az más színű, sötétebb. Nekem az lényeg, hogy legyen. Aztán majd szerintem földet is fogok szedni sima kézzel, mert hogy legyen valamilyen kis ház. Bárányt még nem találtam, úgyhogy pedig kéne 3, és attól fog mennyit ad. Jó. 13. Na hát ez nem a legszerencsésebb hely. De hogy nem? Gyertek. Nem? Jó, ez egy izét adott. Ez csak így egyet. Jó, de ott van tehén. Fussunk. Tehén. Ott van. Igen. Na. Ne fussál már el, mácka. Jó, már eledelből van. Bőrszet kihívás. Ja, igen, lesznek kihívások is. Tehát ennyit tudok még mondani. Megpróbálok minél jobb videóötleteket csinálni, de hát ez van. De akkor most már jól haladok.
megnézem, hogy ott is van egy tehén, még egy bárány kéne. Nem fussál már el. De fura, hogy miért nem látok pirosat. Jó. Bárány kéne még legalább egy, amíg nem sötétedik be. Gyerekek, ez így nagyon nem megy. Na, persze, én meg beleesek ebbe a nagy turcsába. Ó, ja, azt hittem bárányok. Egyetlen egy bárány. Oh, jó, nem érdekel a csirke vagy mi. Aj. Bárány. Gyere már el. Ne fussál el. Jó. Ugye azért adott egy. Jó. Akkor én most gyorsan az ágyat mindenképpen lekraftolom. Most hány fadeszkám van? 5. De mi most nem mindegy ennek az, hogy... Nem mondja már, hogy nem mindegy, hogy... De nem úgy van, hogy... Ez nagyon rossz így. Elvileg most tök mindegy, hogy milyen színű, hogy 2 fehér és egy szürke. Azt szerintem nem számít. De jó. Pedig annyira örültem. Akkor még keresgéljünk. De azért vágok fát is. Majd... ott hagytam a barkácsasztalt. Na mindegy. Akarok már nagyon visszafutni érte. Jó, van egy kis fám. Mehetünk tovább. Szedek egy kis földet. Kraftolok most társult. Azért szedek földet, hogy valamilyen hogyha meg lesz az ágy, akkor amilyen kis bunkert azért tudjak csinálni. Én mindig úgy szoktam kezdeni, hogy először földet, aztán kialakítok egy nagyon szép faházat, aztán így tovább. Jó, ennyi most kb. Így elég is lesz. Nem tudom, most itt olyan környéken vagyok, ahol nem biztos, hogy találok állatokat. Majd csákányt is kéne kraftolni, de egyelőre még nem kell. Ott az nem bárány volt, de valami fehéret én láttam. Lehet, hogy az csak egy egyszerű világ. Egyre jobban lesz. De jó, ne eszek egy kis kaját, de jó. Ez nagyon jó. Ezért kéne nekem egyszer, de hát fával meg nem akarok ezeket bányászni is kéne. Az lenne jó, egy falut találnák. Gyere bárány, nem akarok veled semmi rosszat csinálni. Na most akkor biztos engednie kell ágyat csinálni. Na ilyenkor meg már bead 2 bárányt, úristen. Akkor ezt úgy gyorsan elszedem. Aztán... Jó, gyorsan leszek.
Ide megcsinálom a kis bunkert. Nagyon praktikus, olcsó megoldás, nyugodtan ti is csináljátok ebből. Jó, most azért craftolok egy ásót is, mert úgy azért gyorsabban haladok. Barkácsasztal, akkor először egy barkácsasztal, ezt ide rakom. Ez milyen ágy? Van ilyen különféle színek? Azt nem is tudtam. Akkor hogy is kell? Ja, mi? Értem. Ásó, ja, itt van, jó. Igen. Jó, gyorsan kér még. De jó, gyorsan. Nem megyek nagyon sokra vele, de valamit ér. Jó, ennyi. Fú, gyerekek. Csak 8. Miért? Nem is láttam a házat, ja. Az nem fog. Így. Aztán gyorsan alszok. Érdekel, ha bejönnek a szörnyek, de szerintem nem fognak. Igen, és egy ágy. Jó van, alszok. És hogy legalább elmenjenek a szörnyek. Nem tudom hova. Jó. Fú. Végre egy új nap. Szörnyeket, creepert látok. De mást úgy nem. És nem vesz észre, oké. Na, észrevesz? Hát, most már én nem is látom. Ó, de jó, de jó, de jó, de jó. Ne, kérlek, ne. Jó, égjél meg. Megég? Jó. Gyerekek. Nagyon meleg helyzet volt. Jó. Töltődjön már a HP-m. Tényleg megcsinálom a kis házat. Kis ház. Most egyelőre ennyi elég. Minden megcsinálok magamnak, ami fog kelleni. Nem tudnak bejönni, csak én nem fogok tudni kimenni. Ez a gond ezzel. Jó. Na hát ez most megteszi egyelőre. És úgy igazából ahhoz képest minden megvan. Túléltük. Akkor először is lekraftolom. És erre a részre ennyit. Nem sokára fogok jönni a második résszel. Én ilyenre terveztem ezt a kis Survivor-ködést. Köszönöm, hogyha megnéztétek, ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljátok. Sziasztok!